Sziasztok! A Talmud bölcsessége. Élt Krakóban egy Reb Isaac nevezetű, nagyon szegény zsidó rabbi, nagyon nyomorúságos körülmények között élt, és gyakran voltak visszatérő álmai, és mindig azt álmodta, hogy ő elmegy Prágába a királyi palota elé, és ott a téren egy csomó kincset fog találni. A felesége addig rágta a fülét, míg aztán össze nem pakolt és el nem indult, hogy elmegy a kincset megkeresni. Megérkezett, járkáltott föl alá napokon keresztül, de csak a kövezetet látta, nem volt ott semmi. A királyi palota parancsnoka, a palota őrség parancsnoka behívatta magához, mert gyanús volt neki az a látszólag céltalanul lődörgő toprongyos zsidó, hogy mit keres ott, és kérdőre mondta, hogy miért sétál ma ott napok óta a palota előtt. És Reb Isaac azt elmondta, hogy ő azt álmodta, hogy a Prágába a királyi palota előtt egy csomó kincset fog találni. És a palota őrség parancsnoka nagyot nevetett, és azt mondta, hogy ne vicceljen, az álmokban nem szabad hinni, azok csak a kézzelállt játékai. Én mindig azt álmodom, hogy Krakóban egy Isaac nevű zsidónak a házában a kemence alatt egy csomó arany, meg mindenféle kincs van elásva. Gondolja, hogy én majd elmegyek oda Krakóba, és keresem az Isaac nevű zsidót, hogy a kemence alatt ott a lyukat ásnak. Ne vicceljen, uram, menjen szépen haza, és menjen a dolgára. És Reb Isaac hazament, mert megértette, hogy neki azért kellett Prágába elmennie, hogy ott tudja meg, hogy a kincs otthon van a kemence alatt. És a kemence alatt lyukat ásott, és ott volt a rengeteg kincs, és megtalálta. Na most mi ebből a tanulság? Az a tanulság, hogy járhatunk mi paphoz, lelkipásztorhoz, rabbihoz, pszichiáterhez, guruhoz, lelkivezetőhöz, spirituális tanítóhoz, de neki az a dolga, hogy hazaküldjön bennünket, és arra hívja fel a figyelmünket, hogy a kincs otthon van. Gyerekek, Isten bennünk él. Jézus is azt mondta, az Isten országa bennetek van. És mindenki menjen haza, és keresse meg, és találja meg Istent önmagában, mert az Isten már alig várja, hogy fölfedezzük magunkban. És hogy Jézussal együtt tudjuk mondani, Atyám és én egy vagyunk. Sziasztok!